az Ark egy gyötrelem tud lenni. Rengeteg farmolás és odafigyelést igényel, nem egy egyszerű játék. És tudjátok, mi nehezebb még ennél is? Ha olyan mazoisták vagytok, mint én, hogy ezt mind hardcore-ban csináljátok meg. Ebben a videósorozatban megpróbálok túlélni, erősödni, és legyőzni az Alpha Broodmother-t, az Alpha Megapithecus, az Alpha Sárkányt, majd végül az Alpha Overseer. Ez mind egyedül és hardcore-ban. Ha egyszer is meghalok, kudarcot vallok, és az eddigi progresszem mehet a levesbe. Ha kicsit is sajnálsz, dobsz egy feliratkozást, én meg jó szórakozást kívánok a videóhoz. Szóval igazából lesz hardcore mód, ezért nagyon sietnünk kell, és megfontoltan kell cselekednünk, úgyhogy az első lépés az lesz, hogy szerünk egy kis fát. HP-ra nagyon kell vigyázni, meg a raptorokra. Mert egyszer csináltam ilyen tesztfelvételt, hogy hardcore mód működik-e. Működik, igen. Pofámba rohant 3 raptor is. Kb. 2 perc azután leszponnoltam. Szóval egy csákány kell craftolnom. Hát 4 szintet léptem, mi fasz. Movement speed, minden a movement speedre kell, mert mi kell. Mi volt az? Mi ez? Bozd meg, de megijedtem! Bozd meg, húzd már innen, a szar! Azt a kurva életbe! Menj már! Jó, oké, meg kell ölni. Hol a izé, csák? Hol a csák? Én most craftoltam le a csákályom, hol van? Jaj, azt kilopta szerintem. Futás, futás, futás. Itt átúszunk. Azt a kurva életbe megijedtem. Ne! Ne! Ez a hardcore mód nem lesz könnyű. Nem lesz könnyű, bassza meg. Mi ez? Mi ez? Nagyon félek amúgy, mert itt egyszer meghalok, azt szavasz. Mi kell még hozzád? Tetsz. Nem akarom droppolni. HP. Ilyen kell? Ez mi kell? Kit rekelem? Mi ez? Jó, terra. Húd, megijedtem. Jó. Oké. Akkor szednem kell fát. És srácok, amúgy csak egyfajta mod van bent amúgy ebből a hardcore-ban, ami nekem nagyon segít, főleg az építkezésekben. Berakta a igazából csak a weight reduction mod van, hogy több úttól tudok elszállítani magamon, és nem kell baszakodni, és megint hallok valamit, és nem tudom mi ez. Oké. Kéne egy íze és egy valami felszerelés, valami gear. Touch Foundation, ezeket ki akarom fejleszteni. A sleeping meg amúgy nem fog kelleni, mert... Ne, mi volt ez a hang? Mindentől megijedek, bazd meg! És akkor azt a paraszort meg kell, hogy nem tudom, bollát tudok már craftolni? Aha, az is hide kell, bazd meg, fasza. Tudom, hányas szintű vagy? 25-ös, akkor az talán még jó lesz. Nem mész sehova! Nem? És ez mit művel már? Nem észre kell a speedem? Nem tudom utolérni a paraszaurt. Állj már meg! Mi? Ez mit keres itt? Hát ez... Hát tudom, hogy ezek csak a mocsárba spannolnak. Paraszor az meg elment. Hát ezek nem a mocsárba spannolnak, ezek a kis gecik? Mekkora ez a dög? Jó, de nem megyünk. Itt amúgy van a közelben nekem egy jó spotom, amit régen is sokat használtam, és ott amúgy tudom, hogy semmilyen ellenséges kreatúra nincsen. Oda át kell mennünk. És remélem, hogy itt most nem lesz egy pirányám, akkor meg fog halni, az kurva élet. Itt láttam dodókat, úgyhogy ezeket meg kéne ölni. Meg kéne hide, meg hús. Jó, azok csak istárák, jó. Hány a 50-es. Dodó az mi? Mi? Dodó az mióta támad meg? De miért támad meg a Dodó? Jó, most szerencsére nem sebez sokat amúgy. Ez fix egy Dodó volt. És egy Diló. Ott van. Tudok craftolni ide? Basz meg. Kéne spear. És a Dilót meg kéne, nem tudom én sebez a Diló most. Hardcore-ba. Hagyd a Dodót! Kuszos volt. Itt kéne összedobni egy bázis, mert nagyon megy le a HP-m. Akkor össze kéne hozni valami bungalow-t, és igazából most egy tök alap ilyen kis bázis megvan már a fejemben, egy bázis ötlet. Ilyen kell hozzá, meg
Nem triangle roof, hanem sima roof. Szó, itt van. Miről egy hülye hangja? Meg a wood pillar, ezek kellenek most. Hányas szintű? 50-es, jó, akkor most nem társadalunk. Akkor kezdjünk el építkezni. Igen, hát nem lesz nagy építkezés, amúgy nem lesz olyan nagy vasszizdasz. 2, 3, 4. Akkor úgy föl lehet spékelni egy kis railinggel és egy kis kerítéssel, de először legyen meg az alap. Akkor Léci úgy tedd le, hogy én akarom. Várjál! Előbb beadta. Megó. Istenem! Szóval, akkor hát bazd meg, undorító kinéz. Viszont kéne egy kis railing is. Csak igazából megvan a kis bungalónk, amúgy igazából most első napon tökéletes. Most figyelj, de Smith egy forge bőven elfér, azt úgyis majd lesz egy nagyobb is. Most nekünk tökéletes legalább, hogy legyen valami kis menedékeink. Oké, de vagy ide fogok rakni szerintem. És ide nem fogok rakni. Így. Na, srácok. Azért még föl tudom spékelni, hogy teszek rá egy kis kozmetikot, egy rossz. Hát most nem tudom mennyire fog illeni a képbe, de amikor a railingek mehetnek ilyen. Amúgy adja szerintem, nekem legalábbis tetszik. Szóval akkor be kéne fogni az első dinókat, ami az első dinó vagy egy trike lesz, vagy egy paraszaur, és az meg kéne mortal craftolnom. Jó, ez igazából akkor megindulok, keresünk valami kis jó szítő dinót, ami talán jó lehet nekünk. Itt amúgy tudom, hogy nagyon sok a növényevő. Főleg itt a túloldal, ennek a túloldalán lesz a legtöbb. Szoktam én találni. Még karban nem hiszem, nem tudom mire lesz amúgy jó, nem tudom egyetlen, hogy nekem is volt még karban, nem hiszem. És nem tudom mire jók azok amúgy. Ott egy paraszor amúgy. Amúgy sokszor mi kell? Amúgy csak nagyobb is, az vagy csak 50-es szintű. 135-ös. Bazd meg! Sok, bazd meg, ne! Mi a fasz nincs hozzá? Kb. Semmi. Ne, és de miért mennek a paraszaurnak, Istenem? Hagyj békén. De a mocsóc is elmegy. Nem hiszem el, ott egy másik paraszaurom. És ez lebontotta a dilót? Nem, még nem. Milyen cuki kis bébi! Amúgy 75-ös amúgy. Amúgy azt hiszem megöli szerintem. Ja, már a diló nem véres, ja, mert lesebeztem neki, jó. Megöli szerintem. Ez a másik paraszor, ez hányos lehet? Jó, kéka. 55-ös, és amúgy szerintem nem lenne amúgy annyira vészesen rossz. Azt a paraszor be kéne fogni szerintem. És 75-ös, és lenne még egy 100-as. Jó, bola. Remélem, hogy elég lesz neki ez a 5-6 darab. Feküdj már. Jó, feküdj. Oké, ja. Akkor neki megy a berika. Jó, az jó, azért még jól lement a HP, és amúgy stamina, hogy ez eléggé oké is neki. Amúgy figyelj, hát most 112-es szintű lesz, és kezd, és akkor amúgy... Mi ez? Most ez mi elől fut? Mindegy, akkor kéne egy paraszol nyereg amúgy nekem. Hol lehet fogunk hazamenni akkor vizet? Milyen gyors már, hülye? Oké, menjünk haza, mert ez egy faszopot döglődik. És remélem ki is jött amúgy a hús, és el kell még nevezni a paraszolunkat is. Ja, megtesszük. Itt van a hús, ez az. Mehet még bele hús. Jó, szóval, hát legyen neki Power Raid a neve, ez alert. Power Raid lesz a neved. Most ez mi? Na oké, akkor mivel folytassuk? Szerintem pöröketne egy Smithy amúgy, no joke. Akkor ide mehet egy Forge. 4 lesz ebből. Akkor pont meg vagyunk, jó. Akkor pont egy Smithy lesz ebből, meg egy Metal Csákány. Akkor még kéne 2 darab. Te hányos vagy? 130-as. Ott egy drop! Akkor Power Raid-en megközelítjük azt a dropot. De azért ott van a Dinosaurus, bazd meg! Vagy már nincs ott? Szerintem már nincs ott. Az a drop kell nekünk biztos valami jól lesz. És ez egy kék drop szerintem, vagy lila. Ott van. Ott van a Dinosaurus. Na, bagoljál. Blueprint. Oké, vittem mindent. Szóval majd a balista megnézzük, mit kaptam. Hiszem az egy Harpoon Launcher, Asken Nantos volt, azt hiszem.
270-es Harpoon Launcher, ami ez nem sietnem kell. Ez a terra szányos lehet. De hova repül ez? Ez hülye? És ezt a karbon is kéne behagyva, hogy betrekkelnem. És becsapdázni, és befogni. 130-as szintű, azon nagyon jól jönne most. Most az elején nagyon jól jönne. Azt kell hogy Harpoon Launcher. Húha! Hát nem valami olcsó. Talán még cementposzt kell, azt a kurva kell hozzá. Plot Feeding Traug, ami ezt letettem ide amúgy albázis mellé. Nem kell tenni folyamatosan a izékat. De majd beteszek majóberrit. És ezek tudom maguktól lenni. Kellek hozzá ilyen. Itt lesz egy kis ilyen. Jó, szóval akkor ezt a karbon is kéne majd beizélni. Ha most mondanám most a powerét hátán, csak nem akarom most az elején megölni. Talán akkor craftolhatnánk pillárokat, meg falakat. És akkor úgy meg lehetne próbálni, vagy becsapdázni őt. Jó, akkor be kéne csapdázni valahogyan, mert úgy megvan hozzá mindenünk. Szerintem 45-től kialszik ez a Carbonemis. Csak be kéne valahogy csapdázni. Rájön még itt van úgy valahol a környéke. Ott, ez az? De ne a tengerbe menj! Jó. Hova mész? Azt hiszem bent van! Ugye nem tudsz kijönni. Nem tudsz kijönni, ugye? Jó, hát akkor gyerünk fiú, gyerünk. Csak ki a sziklóanyitól. Jó, már fut, menekül. Mi? Hogyan? Hogyan? Feküdj! Feküdj már! Jó, most jön ki. Feküdj már! Szóval most ez mi? Ebbe ennyi kell? Jó, gyorsan, craftoljunk meg. Oké, 38. Feküdj! Ó, igen! Jó, akkor gyorsan, mert föl kéne éleszteni innen. Jaj, neki nincs oxigénje, jó, akkor nem fognak fulladni, jó. Oké, hát 5,3 egy főnek, akkor kell még hozni. Ó, az egy pont feküdt, ezt nem hiszem el. Azt hittem vele sokkal több kell. Egy kicsit lopok innen, köszi. Jó, ez a srácok megvan, ott van. Hányos szintű lesz? 64, 194-es? Az elején az kurva, az elején az olyan jó lesz. 3400 health, 190 milli damage, 780, szóval minden 432 vét. Nem rossz. Amúgy. Jó, hát most meg kell adjam most. Annyira nem jó, de lehetne rosszabb, érted? Most ha jól fogok, csak jó lesz. Akkor meg kell nézni a nyelvét, hogy mi kell hozzá. Carbonemis. Cementpaszta, az van. Akkor meg van nála minden amúgy. Oké, mindjárt meg is van. 86-nál van. Oké, Smithy. Itt is van. Metal pickaxe, ezek metal levesek, jó. Metal pickaxe, tökéletes. Ezek... Ó, meg is van? Állod minden összeállít. Egyszer összeállít, nem? Amúgy ilyen dino nekem nem is volt még amúgy ilyen dino, nem tudom mit tud. Amúgy nem vészes, amúgy azt hittem lassabb lesz azért. Hát kint amúgy lassú. De amúgy... 5000 HP, amúgy nagyon tankos lett amúgy, szóval ez ilyen tankos félesség, és nem tudom mi legyen a neve. De amivel teknős, és lehet a Raffaello amúgy. De Raffaello lehet, Raffaello lesz a neve, ezt így eldöntöttem. A Raffaello, itt van 194-es, rohadt csak HP-val, 338 milli. Jó, ez amúgy ezzel már azért lehet tankolni. Még itt ebben a mai részben szeretnék még egy flyer fogni, hát valószínűleg itt elő lesz amúgy a flyer most így az első részben. Az is megfelel most nekünk. És itt amúgy valahogy kóborolt egy terra. Azt kell megnéznem, ez a terra, amit repkedett az előbb.
Egyrészt megvan még, másrészt meg, hogy hányas szintű. Mert mondjuk, most egy ilyen 50-es, 60-as lenne, azt mondom, hogy akkor még oké, és talán még befogom. Miért megölték, vagy mi van? Ott van, és le is szállt. Oké, jó, és látóztunk, mert még elrepülnek. El fog repülni. Úgyhogy innen levoláznak. Miau. Új, de jó! Hányas? De jól néz ki, de jó színe van. 20-as. 20-as, de olyan jól néz ki pedig. Hát nem ez az életem legjobb fogása, most mit nem mondjak. De azok szerintem rohadt utcápak lesznek. És ilyet, hát vagy nekem nagyon gyorsan át kell úsznom. Egy ilyen már hadd megyek már innen, és meddig eszel? Na végre. A mapig olyan jól néz ki, de minden kevés szintű. És valamiért fazik karakter amúgy. Ezek a statokat bár te néztem volna meg őket amúgy. Ott egy zöld drop, azt meg kéne nézni. De amúgy nagyon óvatosan, mert ez amúgy kb. Szerintem vágítatlan itt mindent. És 264 HP-val, ne hagyd már. De viszont nekem szereznem kell egy lineognatát. Akkor legalább a legjobbik flyer-re menjünk majd, de az majd csak később lesz biztos velem most. Először nézzünk szét, hogy nincs valami. Ne, és most tűnik el! De szar! Ahol nem akarok túl masszírál mennek, ez a terrahányos. Olyan majd egy izé van. Jó, se elmenték kristályra amúgy. De most az olyan messze van. Várj, itt van-e? Itt van egy hegy a közelben. Ez, azt hiszem. Itt van egy hegy a közelben, és tudom, hogy itt van kristály. Itt van! Ez a kristály végre. És Spike lesz. És akkor menjünk haza, és akkor nézzük meg az a Deinosuchus hányos szint. Ott közben az a fél drop le is értem, hogy ezt meg is nézhetnék amúgy. Karbon nem... ezt nem hiszem, hogy pont karbon nem is szedöl. Ki kellene lootolnom, hogy ez kösz, de ezeket kidobom, hogy nem fogja elbírni a tárra. És pont karbon nem is szedöl, amit most fogtam be az előbb. De jó! 35-ös. Jó van, srácok. Ott van a gigantikus krokodil, és őt a következő részben be fogom témálni. A következő részben ez a krokodil a miénk lesz. Azt a mekkora idő van.